elmesélném neki, hogy mi volt, mi történt, és hogy mennyire béna országban éltünk, mennyire brutális, hogy az Európai Unió egyik tagállamának egy diktátor volt a miniszterelnöke, miniszterelnöknek csúfolták, de nem az volt, illetve hogy legyen egy korlenyomat is, én megvettem azt a mesekönyvet a jövőbeli gyerekemnek, amit az elmeháborodott Dugródóra bedarált. Magyarország védi a gyermekek születési nemének megfelelő önazonossághoz való jogát, és biztosítja a hazánk alkotmányos önazonosságán és keresztény kultúráján alapuló értékrend szerinti nevelést. Gyermeket a rokonok és a szülő házastársa általi örökbefogadás, valamint a 4. bekezdésben foglalt eset kivételével csak házastársak fogadhatnak örökbe. Kivételesen, törvényben meghatározott, különös méltánylást érdemlő esetben és kormányrendeletben meghatározott eljárás lefolytatásával az ott szabályozott egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmassága is megállapítható. A családpolitikáért felelős miniszter különös méltánylást érdemlő esetben hozzájárulhat az egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságának gyámhatósági megállapításához. A miniszteri hozzájárulás megadásánál különösen figyelemmel kell lenni Magyarország alaptörvénye 16. cikk első bekezdésében foglaltakra. A gyámhivatal akkor állapíthatja meg a PTK 4.121 szakasz 4. bekezdése alapján egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságát, ha ahhoz a gyermek- és ifjúságpolitikáért felelős miniszter hozzájárult. Gyerekként apukámat nagyon-nagyon szigorúnak láttam, és mivel szigorúnak láttam, ezért gonosznak is, mert folyamatosan megmondta, hogy mit és hogyan kell csinálni, illetve anyukám pedig volt a ellenpólusa, aki pedig a megengedőbb volt. Ezt így felnőtt fejjel már teljesen máshogy definiálom, tehát apukám érte azt el, hogy ember lett belőlem szerintem, és az alapvető értékeket megtanította nekem. Nekem közeledik a 40 éves születésnapom, az 1 év múlva lesz, és eléggé pánikoltam ezzel kapcsolatban, de kezdem belátni azt, hogy nem biztos, hogy ebben az országban és ebben az életben nekem lesz gyerekem, ami szerintem szívszorító olyan szempontból, hogy én nem gondolom, hogy rossz szülő lennék, és azt gondolom, hogy sok nevelőszülőnél jobb helyen lenne nálam és a páromnál egy gyermek. Inkább szívszorító, azt tudom erre mondani, hogy szívszorító, mert nehéz most erről beszélni. Igen. Az elmúlt 9 évben, amit együtt éltem a párommal eddig, ott egyértelmű volt, hogy szeretnénk gyereket nevelni, és szeretnénk neki mindent megadni belőlünk. Az elmúlt 1 évben látom azt, ahogy a 40 éves korom közeledik, hogy egyre kevesebb erre az esélye, ezért próbálom feldolgozni és elfogadni azt a tényt, hogy nem lesz gyerekünk. Amikor a párkapcsolatunk elején voltunk, akkor szó volt arról is, hogy külföldre költözünk és ott fogunk dolgozni, de mégse tudtam a családomat itt hagyni. A gyerek témáról már az első 1 év után elkezdtünk beszélni, hogy egyszer majd lesz gyerekünk, akkor az mennyire izgalmas lesz, és mennyire helyére fogja tenni, tehát felteszi a pontot a kapcsolatunkra. Nagyon szerettük volna, hogy ez legyen. Nekem volt a fejemben egy olyan dátum például, hogy 40 éves korom az, ameddig a gyereknevelés az tolerálható szerintem, vagy elfogadható. Sajnos nagyon közeledek hozzá, és ez így nagyon rossz. Azért, mert van olyan ismerősöm, akinek az apukája mondjuk a iskolai ballagásán 68 évesen ott volt, és ez olyan fura volt nekem, hogy milyen idős apukája van. Én meg szerettem volna minél több pillanatot megélni a gyerekemmel, meg a gyerekem gyerekeivel is. Volt tervezés is, amíg talán könnyebb volt az örökbefogadás Magyarországon, akkor még arra a szintre nem jutottunk el, hogy ezt elindítsuk az örökbefogadásnak a lehetőségét. Gondolkodtunk tehát az örökbefogadáson első körben, amikor pedig eljutottunk oda, hogy tényleg próbáljuk meg az örökbefogadást itt Magyarországon, akkor pedig már olyan törvény volt, vagy olyan
nem tudom én mi volt a kormány részéről, amikor az volt a mondás, hogy aki azonos neművel él együtt, ő nem tud gyereket nevelni, tehát azonnal elutasító ok lesz. Ezért sosem próbáltuk meg a örökbefogadásnak a beadását, mert azt nem bírtam volna megélni nagyon jól, hogy beadom az beadjuk az örökbefogadási kérelmet, a szakszolgálat, vagy nem tudom én pontosan, hogy hívják ők elbírálják, nehogy Isten pozitívan bírálják el, majd egy miniszter, aki semmiről semmit nem tud, azt fogja mondani, hogy azonos nemű párkapcsolatban élek, tehát én alkalmatlan vagyok a gyereknevelésre, ilyet nem szerettem volna megélni, hogy legyen egy papírom arról, hogy alkalmatlan vagyok, csak azért, mert itt így ilyen a politika ebben az országban. De maga az országból való elköltözésnek a vágya az egyre erősebben megjelenik a mindennapunkban, de mégis nagyon nehéz a családom miatt, hogy ezt a döntést mi meghozzuk. De nem engedtük el a vágyat, hogy egy gyermeket nevelhessünk. Az, hogy becsületes vagyok, az, hogy őszinte vagyok a körülöttem lévőkkel, általánosságban is őszinte vagyok, és szeretek szabályok szerint élni, vagy a általam elfogadott szabályok szerint élni. Általános 6.-7. koromban alakult ki nálam az, hogy van magam felé egy olyan elvárás, hogy amit meg kell csinálni, azt én meg fogom csinálni, tehát teljesíteni fogok. Én picikorától arra nevelném, hogy próbáljon ki mindent, ami számára érdekes, és támogatnám ebbe, hogy ő ezeket kipróbálja. Ezért, hogyha ő szeretne elmenni egy zongoraórára, akkor elmehet, ha egy hegedű órára, akkor elmehet, ha pedig a sport érdekli, akkor pedig odahordanám. Mindaddig, amíg neki ez komfortos és kényelmes. Én úgy hagynám hibázni, hogyha nem egy veszélyes dologról van szó, hanem valószínűleg csak az általam gondolt rossz döntéséről, akkor elmondom neki azt, hogy én mit gondolok róla, utána pedig, ha megteszi, akkor abból fog ő tanulni. De értelem szerint, tehát ez az ő dolga lenne. Most ez lehet, hogy ilyen túl szentimentálisan vagy költőien hangzik, de ha egy gyermeket felnevelsz, akkor nagyjából egy része te vagy. És ez szerintem tök jó, illetve ha belegondolsz abba, hogy most teljesen mindegy, gyűjtök valamit, van valamim, azzal is mi történik, hogyha én például most meghalok. Szerintem azt mondanám neki, hogy egy szerető családban nő föl, remélem ő is így érzi, és ő abban a szerencsés helyzetben van, hogy neki 2 apukája van, nem 1, 2, és erre legyen büszke szerintem. De alapjaiban azt gondolom, hogy egy gyereket, hogyha heteroszülei vannak, ugyanúgy csúfolhatják, ha vörös, ha szőke, ha szeplős, ha kövér, ha vékony, ha sötétebb a bőre. Tehát a gyerekek mindenkit is piszkálnak. Szerintem nem biztos, hogy csak ezért piszkálnak egy gyereket, mert mondjuk 2 apukája van, vagy 2 anyukája van. De maga a gyereknek a felnevelésénél is, tehát amikor ő cseperedik, ő alapjaiban úgy szívja magába az információkat, hogy neki nem anyukája van, vagy 2 anyukája van, hanem neki 2 apukája van, apu és apa például, akikkel boldogan megéli, tehát neki ez lesz az alap, és ez lesz a természetes. Erre egy példát tudok elmondani. Nekem az én édesapámnak szemtengely ferdülése van, ami én nem is tudom, én 14-16 évesen jöttem rá, hogy ez valamiért vicces valakiknek. Tehát, hogy nekem bennem fel sem merült az, hogy ez jó vagy rossz, vagy ez a természetes, és ez az alapvető. Sokan összepárosítják a magyar kultúrát a mai magyar politikával, teljes mértékig tévesen, mert Magyarország szerintem egy csodálatos ország, egy csodálatos történelemmel, nagyon szép helyekkel és egy nagyon különleges nyelvvel, és egy undorító, legszomorúbb politikai rendszerrel, ami jelen pillanatban van. Tehát nekem fontos lenne az, hogy a gyermek otthon velünk magyarul beszéljen, megtanuljon anyanyelvi szinten magyarul, és fontos lenne az is, hogy minél többet tudjon meg a magyar történelemről és szokásokról. Én szégyenteljesnek gondolom, ami ezzel kapcsolatban Magyarországon van, mert nagyon sok gyermek van nevelő otthonba, akik egy szerető családba, legyen az azonos nemű, szerintem tökéletesen bele tudnának illeni, ha szeretik őket.